Vajdaságból, Topolya községből, Topolyáról nagyon sok ember költözött ki külföldre. Úgy gondoljuk, hogy húsvét és karácsony között Szent István napja az, ami körülbelül megfelezi ezt a két dátumot, és ezen a napon, augusztus 20-án, 21-i hétvégére, hogyha hazalátogatnak, meglátogathatják a családtagjaikat, baráti társaságok jöhetnek újra, és a Vajdasági Parasztolimpia pedig egy olyan tartalmas kikapcsolódást nyújt mindannyiuknak, ami miatt vagy emiatt is érdemes lesz hazalátogatni. Az előző években többen felvetették azt, hogy miért csak fiúk, férfiak indulhatnak, és ebben az évben a 6. Vajdasági Parasztolimpián annyit újítunk, hogy keressük a legügyesebb paraszt menyecskét. Remélem egyébként, hogy minél több lány, asszony fog jelentkezni ezekre a játékokra. Itt is 16 év az alsó korhatár, több ügyességi számban fognak ők is részt venni. Vasárnap délelőtti programunk fél 9-kor kezdődik. A topolyai vásártérről fiákerekkel visszük el az új lisztből sült kenyeret. 9 órakor a topolyai Sarlós Boldogasszony templomban kenyérszentelő szentmisét mutatunk be, és arra szeretném fölhívni mindenkinek a figyelmét, hogy erre a 9 órási szentmisére minél többen jöjjönek el. Ha? Oda jön? Oda megyek. Gyere! Na, megyek. Gyere. Tétek a papucs! Idén változni fog a malac és nyúlfogás, tehát nem fognak majd a gyerekek szaladgálni a kis állatok után, hanem sorsolással fogjuk eldönteni azt, hogy ki nyerheti meg a malacot, illetve a nyulakat. Egy rajzpályázatra szeretném fölhívni a szülőknek és a gyerekeknek a figyelmét. Minden 14. életévét még be nem töltött kislány vagy kisfiút arra kérünk, hogy hozzon magával egy rajzot. A téma az a Vajdasági Parasztolimpia, ezen belül bármi lehet, és aki rajzzal érkezik, ő kapni fog egy kis kupont, amire a neve rákerül, és ott a helyszínen fogjuk a rajzok készítői közül kisorsolni a malacokat és a nyulakat. Mint eddig mindig, idén sem lesz belépő, és a játékosok a játékra is ingyenesen nevezhetnek. Amivel még csalogatni tudjuk a kilátogatókat, a marhapörkölt főzőverseny, remélem, hogy minél nagyobb számban fognak részt venni csapatok, esti programként pedig tűzijáték és a 3+2 koncertje fogja zárni a Vajdasági Parasztolimpiát. Programok kicsiknek és nagyoknak! Tűzijáték! Este pedig a 3+2 koncert. Fú, element a számmal. Ez kell a számba? Jó az. Főzőverseny!